Szóval fel is dobjuk ezeket az új matricákat. Vajon honnan szerezhettem? Lehet, hogy ott voltam a döntőn az első sorban. Ott ültem. Ki tudja, ki tudja. Aztán fel is ragasztjuk ide oldalra valahova. Középre. Ide középre, jó. Pont akkor nyaraltam, mentem haza nyaralni, mikor a döntő volt, úgyhogy gondoltam, bemegyek. Láthattatok is ott az első sorban. Reklám, a reklám. Reklámozom őket itt is kint. Egy-két magyar emberket tud. Ó, na az indexelt a bicikli és a beszarás. Ó, shit, nem vettem ki a kulcsom. Mi is lesz a mai téma? Kis rizsa szombat. Jaj. Először is arra majd kitérek egy kicsit részletesebben, hogy miért is nem terepezek itt ezzel a nagy dögterependúróval. Meg egy kicsit a svájci motoros szabályokról, így amit eddig megismertem, és úgymond pain in the ass. Na jó, úgy látom, vár egy szervíz a gépre. Hívhatom azokat is föl. Hát igen, ezen éves szervíz van ezen a gépen, hogy minden évben lehet vinni. Cseréltetni benne a dolgokat, vagyis érdemes, különben szétmegy. És aztán még drágább lesz a buli. Ezt imádom. Mikor frissen beindítom a gépet, és nincs bemelegedve, kicsit ráhúzol, össze-vissza durrog a kipufogó, de csak frissen. Vagy, ha mocskosul húzom neki magas fordulaton. Jó. Szóval mit téma említettem, belevágok a svájci szabályokba. A svájci motoros szabályok. Itt a motorra úgy tekintenek szabályként, kresszként egyben, mint egy autóra. Nincs megengedve, hogy előre menj a kocsisorba. Teljesen ugyanúgy kell közlekedned, mint egy kocsival, egyedül talán a parkolási szabály másra. És már kamerát is installáltak ide. Ilyen jó fasz a kamerákat, amire arra is kitérek. Vagy az annyi úristen itt, hogy mindenhol kamera van. Nem elég, hogy az országban 10 km/h kevesebb az összes megengedett sebesség, mint bármelyik más európaiba. Ugye az átlag az 90 falun kívül, 110 autóút, 130 autópálya, itt mind 10-zel kevesebb, egyedül a faluba kell 50-nel menni. Itt falun kívül 80, autóút 100, autópálya 120. Ilyen ország, ahova itt a legtöbb geppol meg tudják venni a atomerős sportkocsikat, az csak tötyöksz vele az autópályán, mert szétlövöldöznek kamerákkal, mert mindenhol kamera van. Most pont a témáról akarok beszélni, és már a falu kiajtóba kamera van meg oda rakva. Hát fantérfik, úgy. És oda húzol neki rögtön, bám, kezdhetsz egy izével, 40 frankossal, azt is majd fölrakom a tabellát, hogy mi vár rád. Ez elcsegés. Na szóval mi vár rád, ha gyorsan hajtasz.
40 frankról indulunk, egészen a jogsi betiltásig tudod húzni a dolgot. Ha mondjuk én itt az 50-es zónába 100-al csapatok és valami lefotóz, akkor az valószínűleg a jogsimnak annyi volt. Ha csak nem megúszom egy fél éves tiltással, de úgy kezdődik, hogy följelentenek. Szépen a közlekedési hatóság, bíróság átrágja a témádat. Fogják a jó kis kalapácsukat, aztán rácsapnak egy általuk kigondolt megfelelő büntetést. Utána meg sírhatsz, hogy nincs jogosítványod, vagy le kell adjad egy pár hónapra. Mert ezek itt nem szaroznak. Azért nincsenek is nagyon gyors hajtók, és ami előnye az országnak, hogy nagyon nyugodtan vezetnek az emberek. Jó, egy-két kivételével van, de ha kereszteződés olyan kiengednek. Ha elalszol a piros lámpánál, azért itt is ledudálják a hajadat. A pályán nagyon kevés ember van, aki mögéd megy, és ott villog, mint az eszeveszett, hogy ő neki gyorsabb a kocsia, vagy a tempója, vagy az útja, vagy az ideje, vagy mit tudjam én, hova az anyjába siet, és ő gyorsabban szeretne menni. Úgyhogy ezért látok sokszor a videóimon 80-nal tötyögni, vagy épp max 90-nel, ott még nem kapok fotót. Úgyhogy, ja, ne várjatok itt tőlem sok. Most itt valamit a szemembe ment. Szóval gyorshajtós videókat, mert nem megengedett, és a jogosítványot meg nincs kedvem leadni. Ja. Visszatérve a sorban előre haladásról, sehol nem engedett se haladó kocsisort, se álló kocsisort, se nem létező kocsisort. nem mehetsz előre, mert hogy is mondjam, elnézik a rendőrök, meg elég sokan csinálják, mert különösebben nem nagyon hat meg semmit a dolog, hát mégiscsak jobban megy a forgalom, meg a dinamika, ami motorral nem állunk be a kocsisorba, hanem előre megyek, jóval dinamikusabban tudok menni, mint egy autó, de valahogy nekik ez nem adja. Már azt hiszem kezdeményezték ezt a szabályt, hogy legyen megengedve, hogy előre mehessék kocsisorok mellett, vagy éppen lassabban haladó, vagy álló, nem is tudom melyiket adták be, lámpáig, vagy akár tovább is, de nem fogadták el. Itt a rendőrök is igen megérnek egy külön misét, mert eddig egyetlen egy közúti ellenőrzésem volt, az is autóval, motorral még nem. De ha a rendőr megállított, semmi jóra ne számítsál itt. Ha tudod, hogy valamit hibáztál és utána megállítanak, akkor ott nincs kimagyarázás. Azt figyeld, ilyen retroverda, popzi. De rengeteg ilyen van. Ez az útszakasz, ahol állandóan jönnek-mennek jobb retroverdák. Na szóval a rendőrökre vissza, ha közúti ellenőrzésen is nem csináltál semmit, akkor nem kell izzadnod, de ha valamit csináltál, mondjuk szabálytalan sávváltás, záróvonal, vagy mit tudjam én, nem adtad meg az elsőbséget, a jó élet van itt, mi ez a mentő? Na, valami. Ó, figyelj, de jó, picsán vágták, bazzeg. Na már takarítják is össze. Aha. Elterelik itt a forgalmat mellékutcára.
Hát az már megint izélnek. De ezek gyorsan rendet raknak itt, nem tudom mikor történt, de itt picsán vágtak. De faszom, vannak jó kis mellékutcák, ahol lehet kerülni. Azt kikerüljük az egészet. Hát a motorral megy is előre, minek tartsa fel a forgalmat. Na, menjél már József, elzakózok. Nem tudom, a jó életet csináltak, ezek itt jó picsán vágtak. Azt a kis autót, de már rögtön rendőrség, seprők, átakarítják is, elvarázsolják innen egy óra alatt, hogy semmi nem láttál, hogy itt baleset volt. Akkor maradt egy kis olajfót. A jó életbe tartottam már, így megszakított ez a balesetezés, bazeget. Tiszta action-dús ez a akciódús. Szóval az elején én is beszedtem pár fotót, ilyen 40 frankosokat, 2-3-ot biztos. Aztán utána megtanultam kezelni a motort. Pedig nagyon jó, szép ország, rengeteg jó kis terepes úttal tele, visszatérve az előző témámra. Amit még az elején fölvezettem, hogy biztos fölmerült már bennetek a kérdés, hogy tehát a gyereknek ott a nagy túra enduro, nehéz túra enduro, a jó Isten nyilája nem megy terepen. Na, hogy én nem is megyek telepen, azt mindjárt bemutatom nektek. Ciao. Tele van dimbel, dombbal az ország, az egész nem mehetek a mellékutakra, mert ki vannak tűzdös, az meg kombány. Ki van minden táblázva, behajtani tilos táblával, azokról majd mutatom is képeken, szintén. És ha behajtasz, az ugye privát terület, följelentenek, kijön a rendőrség, és úgy picsárugnak, földugják a motorodat, meg a jogosítást és a seggedbe, hogy arról kódulsz, és mi a jó élet van, hogy megelőzöm az egész. Ott is ott a behajtani tilos, ott, földes út, csak a biciklisek mehetnek. Na tessék, tartok egy kis bemutatót. De itt van jó kis erdős út, mindjárt bemegyek, megmutatom. Gyere kocsis uram, gyere! Menni, terepezni, itt a fasz, a terepes út. Fasz, a erdős út, kocsinyom az van, de privát terület, és figyeld. Vár rögtön, mint vadni. Faszom, ne hajtsál be semmivel. Köcsög tábla. Itt van. Ne vidd a kutyát, meg védd az erdőt, meg 200 frank, meg elveszik az öregapádat is. Ilyen tábla vár mindenhol. Mindenhol. Rohadt mellékutakon enni akarsz. Még szívesen mennék terepezni. Van pár mellékút, amire le lehet menni, de hát az nem olyan. Mi a szart szór ez meg kifelé maga után. Eddig előszeretettel vennék terepre a döggel, de ez miatt nem tudok. Ráadásul ezek a motorsportot se szeretik, meg betiltották, mert volt valami nagy faszom baleset, a Le Mans. Egyszer itt volt tartva, aztán össze-vissza törték magukat rajta, és azóta ezek allergiások lettek a motorsportra. És nem lehet motorsportolni, azaz nincsenek versenypályák. Tehát a pályára akarok kivenni, megint el kell menjek a környező Németország, Franciaország, Olaszország, Magyarország, Ausztria, vagy ahova menni akarsz. Mehet, és csak ott fogsz tudni pályára tenni a seggedet, mert nincsen, be van tiltva.
Be van tiltva, bazzeg, ez tiszta röhely. Na, gyere már ki, anyád úristenit. Ja, úgyhogy itt service time, bitches. Mi a szar ez itt? Minek folyt ki ide a szarja? Hogy majd jön megint egy motortesztes videó. Úgyhogy addig is pá-pá. Ha tetszett, akkor csináltam ilyen Facebook oldalt is, most már ott tudtok követni. Jaj. Úgyhogy sziasztok, a legközelebbi viszontlátásra!